akik végzik ezt a munkát. Ahogy hallottam, sírva jönnek ki a telepekre sokszor. Megértem, ezt nem azért mondom, hogy elfogultságból, megértem, nem szeretnék a helyükbe lenni. Az állatorvosok kapják a parancsot, mit kell oldani, és senki nem mer nemet mondani, mert nagyon sokról van szó. Mi csak azt kérjük, nem is szidunk senkit, a törvényeket betartsuk, az elvárásokat betartsuk, a rendeleteket betartsuk. Azt kérjük viszont, hogy kapjanak esélyt az állatok és a gazdák. Ha jók a előérzeteim, talán lazul a dolog, nem merem kimondani, még én sem, de bízom benne, hogy jó fele megyünk. Nem vegyék ezt fixre, ne vegyék ezt annyira ténynek, de bízom benne, hogy jó fele megyünk. Azért is vagyunk itt. Ugye tájékoztattak bennünket magáról a vírusról, sokan tudjuk, sokan biztos nézzük az internetet is, a szakkönyveket bújják sokan, és tudjuk, hogy miről van szó, tudjuk. A legnagyobb baj az, hogy 2002-től az európai rendeletre már nincsenek oltva az állatok ez ellen. Ez baj. A 70-es években voltak oltva, tudjuk, hogy akkor hogyan oldották. Tudjuk, hogy karantén volt, bizonyára most is lehet. Most ezen dolgoznak a stáb, mindenki, hogy megpróbálni ezt az oldalát. Tehát ne legyen az öldöklés az első. Ezen dolgozunk, reméljük, hogy sikerül is. Én arra kérem önöket, könnyen beszélek talán, bár én is érintett vagyok, de csak morzsányi ahhoz képest, mint itt a gazdák, akiknek sok állatjuk van. Arra kérem önöket, hogy őrizzék meg a nyugalmukat. Ne szitkolódzunk, nem arról van szó, nem azért jöttünk, hanem azért jöttünk, hogy elmondjuk, hogy mik az elvárásaink, mit szeretnénk, és hallgassa meg a világ. Azért jöttünk. Tehát erre kérem önöket, hogy ezt respektáljuk, mutassuk meg, hogy itt délvidéken normális emberek élnek. Én ezt tudom, de mutassuk meg a világnak is. Én tisztelettel köszöntöm körünkben Berényi Józsefet, a Nagyszombat megye alelnökét, Gubik Lászlót, a Magyar Szövetség elnökét, Iván Pétert, a Magyar Szövetség elnökségének tagját, Nagy Józsefet, egykori környezetvédelmi minisztert, a Magyar Szövetség tagját, aki szólni is fog önökhöz. Ő már bizonyos információk tulajdonában van, utána nézett sok mindennek, hogy ne hitessenek el velünk olyan dolgokat azok, akik eddig nyilatkoztak, ami nem is igaz talán. Én részemről ennyit mondanék, lehet, hogy majd eszembe jut valami, akkor még szólok. Teraz by som po slovensky privítal všetkých vás, lebo vidím, že sú tu občania, ktorí hovoria po slovensky. Som veľmi rád, že ste prišli na toto podujatie. My sme zvolali toto stretnutie kvôli tomu, aby sme vyjadrili naše očakávania voči vláde, aby nedošlo k zabíjaniu zvierat bez rozmýšľania. Ja poprosím všetkých, aby zachovali kľud a aby v podstate aby sme venovali tomu, prečo sme tu. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Köszönöm szépen. Tisztelt polgárok, hát sajnálom, hogy ilyen rendezvény mellett vagyunk kénytelenek újra találkozni. Én tegnap jöttem meg Ausztriából, és akkor hallottam hallottam a hírt, ugye, hogy mi történik itthon. De amikor láttam közelről az, hogy én embertelen módon állnak hozzá az állami szervek ez az egész problémához, akkor ez megdöbbentő volt, megmondom őszintén, és elkezdtem utána járni a dolognak. Visszanéztem a tegnapi TA3-as nyilatkozatát, vagy interjúját a mezőgazdasági miniszternek, aki körülbelül negyed órát azt magyarázta, hogy az Európai Unió előírásai alapján és az Európai Unió inspektorai segítségével itt a nagyon jó munka, és csak így lehet csinálni, és ez előírás az Európai Unió. Hát, hogy ott voltam Brüsszelben, utána néztem annak, hogy mire hivatkoznak. És ez a legbosszantóbb, ugye, hogy még csak odáig se jutnak el, hogy azt mondják, hogy ők döntöttek így, hogy itt most 3 kilométeres körzetben minden állatot, patást, tehát patást igazából le kell gyilkolni. Ez egy olyan alibizmus, hogy
ugyanis kikerestem, egész napot azzal foglalkoztam, átnéztem 270 oldal törvényt, amit az Európai Unió adott ki, sehol nincs benne, hogy kötelezőek a tagállamok ilyen döntést hozni, tehát hogy az állatokat valamilyen körzetbe, egészséges állatokat is el kell pusztítani. Ez csak az itteni helyi higiénának, illetve a veterinárnász, nem tudom, hogy mondják magyarul, tisztiorvosnak a döntése. Ugye ezt megírtuk az interneten, felraktuk a Facebookra, kapcsolatban vagyunk Becik képviselő úrral. Ő ma volt a parlamentbe a mezőgazdasági bizottságot összehívta, ahol felszólította a mezőgazdasági minisztert, hogy hagyják abba ezt a eszetlen és példátlan, Európai Unió szinten példátlan eljárást, azt, hogy fognak egy körzőt, valahol beszúrják, és ott fej nélkül bármit, mindent kiírtanak. Idefelé hallottam a sajtó nyilatkozatot a gyűlés után, és sajnos azt kell mondanom, polgármester úr, hogy nem jók a hírek, mert nem voltak hajlandók a saját kollégájuknak se, a mezőgazdasági bizottság elnökének se figyelembe venni a véleményét, aki mezőgazdász, hogy ez egy eszméletlen rossz döntés, és továbbra is azt mondták, hogy tartják magukat ehhez a módszerhez, és leghamarabb 14 nap után lesznek hajlandóak kiértékelni azt, hogy megállt-e a terjedése a vírusnak, vagy nem, és azt mondták, hogy a mai napot a második napnak számítják. Tehát én azt gondolom, hogy igenis helyén van a polgári kinyilvánításnak. Az nem azt mondom, hogy itt óvégassunk egymásnak, mert annak nincs értelme, de azt gondolom, hogy ez a kormány nagyon megérdemli azt, hogy kimutassuk azt nekik, hogy mit csinálnak, és én azt látom a Facebookon, azokat a reakciókat, hogy embereknek a fele legalább úgy gondolja, hogy mi vagyunk itt, mint valamilyen háborús zóna, mint egy Ukrajna ebbe a konfliktusba, és itt mindent le lehet rombolni, csak nehogy véletlenül tovább jusson. És ezt ki kell mondani, és hogyha Fico vagy a Pellegrini még egyszer jön ide valamilyen szavazatokért, akkor ezt meg fogjuk neki mondani, hogy emlékezzen arra vissza, hogy mit követtek itt el, csak azért, hogy megvédjék esetleg a következő szlovák járásokat. Mert őnekik ez nem drága. Itt inkább kiírtjuk a biztos, ami biztos. Úgyhogy én mindenkit arra szeretnék felhívni, hogy valamilyen módon, akár interneten, akár bárhol levelekkel bombázzuk a kormányt. Azóta, hogy elkezdődött ez a dolog, már legalább 10 szervezet küldött levelet, a Magyar Szövetségpárt éppen úgy, a kormánynak, a Ficónak, hogy tudja meg, hogy hiába fogja védeni a hazugságot, azt, hogy az Európai Unióval takaróznak, nem igaz, egyszerűen őnekik kellene most már felelősségre vonni a felelőst, és én úgy gondolom, hogy a legfontosabb az lenne, hogy mondjon le a mezőgazdasági miniszter. Én ezt akarom. Köszönöm. Tisztelt Hölgyek, Urak, Valódi László vagyok. Én nem politizálni fogok, jó? Én nem keverem bele politikát. Azért vagyok itt, mert Hodos község polgármestere vagyok, és Lúcs légvonalba Hodos 7,4 kilométer. Hodosban van több száz állatot tartó állomány, szarvasmarha, meg egyéb állatok is. Én nem akarok se szakmai hozzászólást, mert nem vagyok állatorvos, nem vagyok szakember ebben, tehát tényleg nem akarok ehhez hozzászólni, és nem is akarok senkit se bújtogatni valaki ellen. Ma megkérdezték tőlem 3-szor is, Laci, biztos el akarsz menni? Igen, mert el akarom mondani. Én megnéztem a rövid filmeket Lúcsról. Férfi nem vallja be, hogy elsírja magát, de az nem akármi volt látni. Én akkor azt mondtam, és ezt tehetik maguk akárhova, gondolhatnak rólam akármit, a úriemberek ott hátul is. Én azt mondtam, hogyha ez eljön Hodosba, ne adj Isten, Hodos az nem így fog kinézni. Higgyék el, Hodosba csinálok olyan cirkuszt, de olyat, hogy azt nem felejti el senki sem. Volt egy Tito nevű úriember Jugoszláviában valamikori, és egy kő kapuba vésette Belgrád előtt, és az mindig a fejemben van. Ami másé, azt nem kérjük.
de ami a miénk, azt nem adjuk. Visszatérve Hodosra, én nem tudom elképzelni, hogy Hodosba elkezd valaki házolni, és azt mondja, hogy én kérem szépen állatorvos vagyok, hátam mögött meg 3 ifjú katona, megyünk be és nyakra főre lövöldözünk, meg nem tudom, mit csinálunk. Olyan nincs. Olyan Isten Hodosban nincsen. Elsősorban, és még egyszer nem szakmabelileg akarom, elsősorban, barátom, ha állatorvos vagy, először is megbízatást. Ki küldött, mire küldött, hogy bejöhessél a udvarra. A katonabácsik a hátad mögött, szépen magyarul fogom mondani, Vojenskák Miska, lefényképezem, mert nincs a homokodva írva, vagy katona vagy rendőr vagy. Tehát be fogsz mutatkozni, lefényképezem, és az, amit a udvaromon fogsz csinálni, azt felveszem kamerára, lefényképezem. Mert tudják, a törvények változnak, és 3 éven belül lehet, hogy azt fogjuk mondani, hogy ki volt az a hülye, aki ezt kitalálta, de én azt a illetőt, aki bejött a udvaron, megtalálom. Mert ő ezt bevállalta. Tudják, valamikor 1948-at írtunk, akkor is a hosszú bőrkabátba úriember bejött a udvarra, és azt mondta, hogy hát tisztelt úriember, feleség, van 2 órájuk, kuffer, és maguk Magyarország fele mennek, maguk meg Csehországba. És a megkérdezi, miért? Mert ezt kaptuk parancsba. Ilyen nincsen. Legyünk emberek, nem a törvényeket nézzük. Tudják, hogy maguk megnézik a videófilmeken, hogy a 3 éves kislánya oviból otthon marad, és szorongassa azt a 2 hetes kis kecskét, mert nem akarja elengedni. De nyakra főre elveszik tőle, lelövik, no, ilyen nincsen. És én nem akarok belemenni abba, amit a Józsi is mondott, hogy erre nincs szabvány, hogy nem szabadna. Én nem erről akartam beszélni, én csak arról, hogy a udvaromra olyan Isten nincsen. Azt nem létezik. Tehát először is elkérem tőle, ki küldte, miért küldte, mutassa meg papíron, igazolja magát, és majd valamerre lépünk. Tehát egy picinkot álljunk a sarkunkra, még Isten ments, hogy én valakit mostan felhergeljek, és nem akarok politikát se csinálni belőle. Csak tartsunk össze, nézzünk oda egymásról, vagy nézzünk egymás állományáról, gazdagságáról, emberiség, segítsük egymást. Végső szóra én azért jöttem ide, hogy a lúcsi ember, de itt sokkal mások, vagy többen is vannak, a lúcsi emberekben egy kicsinkot beleönteni egy kis hitet, vagy valami pozitívat, mert hihetet azok a rövid filmek, az nem akarom ezt kinyitni, mert ez nehéz, de ez így nem működik. Azt nem lehet. Szombati nap, egy nap alatt 1600 tehenet lelőni. Tudják, azt nem lehet. Én laikusan úgy képzelem el, hogy az a úriember, aki állatorvos bejön, vesz vért attól az állattól, kivizsgálatos, és megmondja, hogy infikát, nem, ha infikát, akkor tudunk nyilvánvaló másfele lépni, nem vagyok szakember, ha nem infikát, karantén, stb. Tehát ne döglesztjük meg azt az állatot. Sok helyen az családtag. Tényleg nagyon rossz összehasonlítás ez, de elnézést kérek, meg nézhetnek hülyének is, de bejött egy Covid, hát nem állítottuk embereket falhoz. Hát ez nem lehet így. Ez nem lehet így. Én csak ennyit akartam, köszöntem szépen, elnézést, mert ember jött ki belőlem, de nem polgármester, vagy nem politizálni akarok én ezzel. Köszöntem szépen. Jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit! Csémi Balázs vagyok, helyi nagylúcsi gazda. Tegnapi nap utolsó kétségbe esett reményünk az, hogy pár gazdatársammal telefonon egyeztettünk, hogy valamit próbáljunk legalább kimondani, hogy itt vagyunk. Telefon után délre tegnap összehoztunk egy kezdetleges tüntetést, igaz, hogy engedélyek nélkül, minden nélkül. Sikerült a médiát is ide hívni. A mai napra ez lett belőle, hogy itt vannak szerintem több százan, a internetes világ főbojdút, és mindenki mellettünk áll. És mindenkinek nagyon szépen megköszönöm, hogy támogatnak a nagylúcsi kisgazdák, a galei kisgazdák és a szövetkezetek nevébe. És továbbra se fogjuk feladni addig, a pillanatig, amíg a állataink élni fognak. Elsősorban az lenne a legészszerűbb megoldás, hogy legalább annyi esélyt adjanak nekünk,
hogy egy különálló farmon, ha nincs beteg állat, akkor létrehozhassunk egy karantént, ha kell, akkor ott lakunk állatokkal, de ne vágják le azért, mert 3 kilométeren belül van a farmom egy fertőzött farmtól. És kinek van ahol joga, hogy egy ilyen 3 kilométert, akkor miért nem 2,5, vagy miért nem 4,5, és 100 métereken sokszor múlik, hogy kinek a farmja beleesik, vagy nem esik abba a zónába bele. Hihetetlen állapot, ami itt ebben a faluban most, a Bakáról nem is beszélve, ahol már nincsenek állatok a faluban. Így is már csak páron vagyunk, akik állatokat tartnak, akik tenyésznek, de ezután nem tudom, hogy ki fog még tudni állatot tartani. A kompenzációt ígérik, de az nem adja vissza azt, ami már eddig megvolt. Úgyhogy még egyszer mindenkinek nagyon szépen megköszönöm a támogatást, és minél többen írják alá a petíciót, hogy el tudjuk juttatni a illetékes szerveknek, és talán valamiféle egyességre jutnak. Még mindig bízunk benne. Köszönöm szépen! Dobrý deň. Volám sa Lenka Kmečová, som členka pracovnej skupiny pre ochranu zvierat na ministerstve pôdohospodárstva. Dnes som tu však s vami v prvom rade ako chovateľka a ochrankyňa zvierat, pretože to, čo sa dialo a deje, je pre mňa naozaj veľmi ťažké vôbec spracovať, pretože tiež chovám zvieratá, ale našťastie nie tie vnímavé, ale kone. Máme útulok pre kone. Chcem vám len povedať jedno. Od začiatku, ako začala táto situácia, som v kontakte s ústredným riaditeľom štátnej veterinárnej správy, pánom doktorom Martinom Chudým. Tesne predtým, ako som sem prišla, som s ním komunikovala o tejto situácii. Hovorila som mu, čo sa deje, že to nie je naozaj normálne, aby sa takýmto spôsobom likvidovali zdravé zvieratá. Nerobilo sa to ani v minulosti, v 70. rokoch, keď bola táto choroba na Slovensku. Nerobilo sa to ani v iných krajinách takýmto štýlom, že sa zabíjali zdravé zvieratá u vás, malých farmárov. Je to naozaj aj pre mňa veľmi náročné a ťažké, pretože mám slzy na krajičku, pretože si viem živo predstaviť všetkých vás, ktorým už zvieratá zabili, ako sa cítite. Ja si neviem predstaviť, že by som pustila k nám domov niekoho zabiť moje zvieratá, mojich členov rodiny, ktoré sú navyše testované a zdravé. Takže naozaj všetkým vám, ktorí ste tu, alebo pánovi, ktorý v podstate nepustil zabíjať svoje zvieratá, naozaj fandím a teším sa, že takíto ľudia sú. Držme sa spolu, držme sa zdravého rozumu, ale na druhej strane vás chcem všetkých veľmi pekne poprosiť. Musíme dbať aj na to, že je to naozaj veľmi náročná choroba. Veľmi nákazlivá, veľmi ľahko sa šíri. Takže dodržujme všetky hygienické opatrenia, všetky veterinárne opatrenia. Testujme zvieratá aj na vlastné náklady a ukážme kompetentným úradníkom papier, že ich máme zdravé. Že tam budeme s nimi aj spávať. Ale jednoducho nedáme si zabiť zdravé zvieratá. Toto jednoducho nie je ani v nariadeniach Európskej únie. Nie je to tam. Naštudovala som si to, preto si dovolím tvrdiť, že naozaj to, čo sa tu deje, že sa tu zabíjali zvieratá, ani nemôžem na vás pozerať, lebo sa rozplačem opäť s vami. Jednoducho toto musíme nejakým spôsobom zastaviť, ale opakujem s rozumom. To znamená, aby sa tá choroba nešírila, aby ste si chránili svoje zvieratá tak, ako veterinárne predpisy kážu, aby zase ani naši veterinári, ktorí to majú naozaj veľmi ťažké, a verím, že to majú naozaj nesmierne ťažké, lebo sú tiež ľudia. Tiež sa im nepáči, čo musia vykonávať, ale niekto ich ten príkaz dal. Ja neviem kto, ale niekto to nariadil. Takže chcem vás len uistiť, že komunikácia tesne predtým, ako som sem prišla, len zopakujem,
Aj pán ústredný riaditeľ ma poprosil, aby som vás tak trošku upokojila, lebo ani jemu to nie je jedno. A samozrejme sa hľadajú riešenia, ktoré pomôžu zvieratám, ktoré pomôžu zdravým zvieratám prežiť túto situáciu. A samozrejme tie, ktoré sú choré, tak sa logicky likvidovať musia, aby nenakazili tie ostatné. Ale nie takýmto štýlom. Ten proces zvládnutia tejto choroby musí byť iný, ako sa začal. Takže držme si všetci palce, chráňme svoje zvieratá, chráňme naozaj chovy, ktoré sú zdravé a dodržujeme všetky opatrenia tak, aby sme túto pliagu zastavili. Veľmi pekne vám za to ďakujem a držme si palce. Jó napot kívánok! Én a Szlovák Vidékfejlesztési Hálózatnál dolgozok, de a saját szervezetem nevében vagyok itt. A Fenntartható Felvidékért, illetve a Dunamente szervezet nevében ma egy levelet írtunk a miniszternek, mivel a tagságunkban olyan személyek is vannak, akik gazdák. A civil szervezetnek a tagjai azt mondták, hogy voltak olyan esetek, amikor az állatot leölték, és a hűtőből a húst elvitték. Ez nem normális, illetve drónokkal figyelték a házakat. Emiatt ebben a levélben azt írtuk, hogy individuális karantént szervezzenek az állatoknak, és kezdjék el a markervakcinák, illetve a dívateszteléseket a kisebb háztáji állatoknál. Teda poviem aj po slovensky, aby všetci pochopili. Aj na Slovensku v médiách. Naša organizácia Slovenská aliancia maďarskej mládeže a občianske združenie za udržateľné Podunajsko v rámci hnutia sa oficiálnym listom obrátili na ministra pôdohospodárstva Slovenskej republiky a ako aj na ústredné vedenie štátnej veterinárnej a potravinovej správy. V liste žiadame o urýchlené prehodnotenie epizootologických opatrení, predovšetkým voči drobným chovateľom, ktorí nepredstavujú také riziko šírenia nákazy ako veľkochovy. Naše organizácie zároveň požiadali pána ministra o osobné stretnutie v tejto veci. Impulzom na zaslanie listu bolo viacero konkrétnych prípadov od našich členov, vrátane mladého hospodára z obce Baka, ktorému nielenže zobrali zviera, ale aj čerstvé mäso uskladnené v mrazničke, napriek tomu, že zviera bolo zdravé. Takéto nepriame zásahy nielen ničia ľudské existenčné zázemie, ale zároveň odrádzajú mladých ľudí od chovu zvierat na vidieku. V našom liste sme predložili nasledovné návrhy. Zavedenie individuálnej karantény a cieleného testovania namiesto plošného zabíjania. Povolenie špeciálnych vakcín pre neexportné drobné chovy. Zavedenie markerových vakcín a dívatestovanie v drobných hospodárstvách. Zlepšenie komunikácie priateľským k malým hospodárom a urgentné vypracovanie transparentného a kompenzačného mechanizmu. Ďakujem vám veľmi pekne. Hölgyeim és uraim, még szeretnék néhány szót szólnék egy olyan dologról, ami nem éppen jól fog hangzani, de valakinek el kell mondani, mert kértek bennünket a stávon is, még mai napon is, és rendelettel is jön. Mint ahogy mondtuk, mint polgármester, betartsuk a törvényeket, a rendeleteket, és ezt is be kell tartani. Én tisztelettel kérem önöket, hogy akiknek vannak háziállataik, az érintett háziállatot, tehát sertések, szarvasmarhák, kecskék, birkák vagy valami más hasított körmű állatok, hogy szíveskedjenek bejelenteni a községházákon, holnap délig lehet. Én tudom, megértem, én is érintett vagyok, megértem azt, hogy félnek bejelenteni, mert likvidálás lehet a vége. Annyit kaptunk ígéretet, hogy azért, mert ki akarnak menni a házakhoz, mintát venni,
Ennyit mondtak egyelőre. Hogy milyen cél, azt még nem tudom. Nem tudom. Nem is merem, még csak megsatszolni sem. De igen, legalábbis ez volt, tehát megállapítani, hogy nincsen véletlenül fertőzés már benne. Bízunk benne, hogy így is van. El kell, hogy mondjam, és kérem önöket, hogy ezt tegyék meg, és jelentsék be azt, ami van, mert tegyük fel, hogy nem jelentik be, és megmarad az állat, de ne adj Isten, beüt oda a járvány, akkor viszont nem irigylem azt a gazdát, akin ezt megtalálják, mert minden felelősség az övé. Csak ezért. Én tudom, megértem önöket, én tudom, de valakinek ezt el kell mondani. Még nincs vége. Még nincs vége, már tudjuk, hogy mi a helyzet jelenleg, de még nincs vége, de mindent megteszünk azért. Poviem po slovensky, poprosím vás, prišlo nariadenie, že chovatelia musia ohlásiť na obecných úradoch stav svojich zvierat. Ja vás poprosím, aby ste to urobili, aby ste dali presne dáta, pretože oni prídu síce zobrať vzorky zatiaľ, ale keby náhodou by to niekto utajil, a stalo by sa to, že do toho stáda napadne tá epidémia, sa ukáže, že tam je nejaké pozitívum, tak všetká zodpovednosť bude na majiteľa, na chovateľa. A nezávidel by som takémuto. Žiaľ, je to tak, situácia je taká. Situácia je veľmi vážna, ako ste počuli pred chvíľou. Je veľmi vážna, my pracujeme na tom, aby došlo k rozumnému rozhodnutiu. Robíme, čo môžeme, my sme v tom veľmi mali, ale robíme, čo môžeme. Ďakujem. Keby chcel niekto povedať, nech sa páči, ale poprosím v rámci slušnosti. Ďakujem pekne. Örülök, hogy eljöttek, azért, mert úgy érzem, hogy nagyon sok az, ami jön ránk egyik napról a másikra, egyik krízisről a másikra, és sorra nem jó döntéseket hozunk. Mondtam többször, hogy nem kell kitalálni a meleg vizet. Azt is mondtam, hogy itt nem kell kitalálni a kereket, elég oda figyelni, ahol ezt jól csinálják, ahol ezt jól tudják kezelni. Konkrétan Magyarországon. Sajnálattal vettem tudomásul azokat a mondatokat és azokat a könnyeket, amit tegnap volt lehetőségem látni a szociális hálón. És ilyenkor jut eszemben az, amikor a Covid-járvány alatt azt mondták, hogy hiányzik a Covid-járvány kezelésből a józanész. Nyugodtan kijelenthető, hogy a józanész hiányzik a mostani járványnál is. Ez nem csak a betegség terjedésének a megfékezéséről szól. Itt az embereknek az érzelmeikkel is játszanak. Itt egy olyan döntéseket hoznak, amelyek nem csak gazdaságilag, de érzelmileg is tönkreteszik az embereket. És ezt nem veszi senki tudomásul, ezt nem veszi senki figyelembe. Ma beszéltem a miniszter úrral, és tájékoztattam, hogy nincs olyan uniós szabály, amely kötelezővé tenné az állatok megölését. Gondolok itt a családi kis vállalkozásokban, illetve házi tenyészetekben. Az Unió ezt csak javasolja, és ez egy jelentős különbség. A miniszter úr kifejtette az együttérzést, és amint hazaér Brüsszelből, ezt a kérdést
a kormányon fel fogja tenni, szükséges-e vagy sem. Megtudtuk azt is, hogy a járványstáb, a krízistáb azt mondta, hogy folytatni fogja a családi vállalkozásokban, a házi tenyészetekben az állatoknak a lemészárlását. Sajnos mi nem tudunk többet tenni, mint azt, hogy itt összegyűlünk, és egy hangos nemet mondunk erre, azért, mert úgy érezzük, hogy ennek a járványnak van másféle módja is, hogy lehetne ezt kezelni. És addig, ameddig ezt nem fogják meghallani, addig, ameddig nem jut el a szavunk Pozsonyig, addig hangosabban kell kiabálni, és élni a törvények adta lehetőségekkel, mégpedig találkozni, kifejezni a nem tetszésünket a szociális hálón, petíciót írni, és eljuttatni azt az üzenetet oda, ahol ezeket a döntéseket hozzák. Én felkínálom az én lehetőségeimet, bátran forduljanak hozzám, továbbítom őket. Sajnos nem vagyok döntéshozó pozícióban, ha abban lennék, akkor ez most nem történne meg. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Jó napot kívánok, Mészáros László vagyok Bakáról. Annyit kell tudni, hogy imádom állatokat, és igazából ami Bakán történt, az példanélküli. Tehát igazából Bakán nincs mai nap úgymond patás állat. Tehát igazából a lovakon kívül, amit igazából csak azt hiszem, hogy mi tenyésztünk. Nem azt mondom, hogy igazából szerencsések vagyunk, mert nem mondanám ezt szerencsének. A lányom úgy jött be, hogy apa sírva, hogy milyen helyzet, hogy mi lesz a lovakkal. Hát megmondom őszintén, hogy a szívet szorongató volt, és mondom neki, hogy ha kell, akkor éjjel kicsempészem a lovakat. Ugye? És ami aztán igazából történt a következő napokban, az példanélküli. Tehát nem vagyok valami Szónok, Ciceron, vagy mit tudom én, de nem is tudom, hogy ezek az érzelmek olyan tehetetlenséget, tehát nem tudom jobban kifejezni, váltott ki belőlem. Facebookon igazából szakmailag csak azért van, mert figyelem a vállalkozásomat. Tehát ahogy mentem haza, kint volt a Fé utca. Megálltam a lakósoknál, mert képviselő vagyok a faluban. És szörnyű valami, mikor síró embereket lát valaki, és tehát igazából elcsuklik a hangom, pedig sok mindent átéltem. És tehetetlenségemben lekameráztam, ahogy igazából már gyilkolásznak, meg hozzák ki állatokat. És akkor eldöntöttem a keresztfiamnak, hogy fiam, ezt föl kell tegyük. Fú. Hát volt mit csinálni, hogy úgy, ahogy előbb belehangzott, hogy nehogy elbőgje magát valaki, vagy sírja, vagy akármi. De olyan leírhatatlan érzés, tehát nem tudom, az a tehetetlenség, ahogy mondtam, gyűlölet, pedig a úri emberek a munkájukat végzik, mondjuk úgy,
és mai napig vaj 700 megosztás. Tehát ez jelent valamit, annyit jelent ugye, hogy baj összekovácsol. Hát sajnos szerintem azért is vagyunk itt egyelőre csak ennyien. És úgy éreztem, hogy elhangzott előbb a Balódi úr szájából olyan, hogy Hodosba, ha jönnek, akkor mi lesz? Tehát most én ezt úgy is éreztem, hogy mert Bakán voltak, és Bakán nincs állat, ugye? Tehát most ezt úgy vettem föl, hogy Bakán valami gyüge gyerekek, vagy valami más, gyengébb népek vannak, nem. Ez ugyanúgy, mintha a háború kezdődik. Ott első napokban mindenki csak azt hiszi, hogy ez álmod, ez nem is lehet, tehát ez nem én velem történik, ugye, engem nem érint, becsukom a szemem, mit tudom én. Úgyhogy, de sajnos, tehát Bakán történt meg az első mészárlás, és igazából én is azért vagyok itt, hogy ha hozzá tudok tenni valamilyen módon, tehát azzal, hogyha bármilyen módon abszolút oda állnák szerintem, ugyanúgy, mint itt önök. Úgyhogy nagyon nehéz. Tudom, hogy a állattartók mit éreznek, és ez a tehetetlenség. Tehát igazából, hogyha a politikus uraknak vagy valakinek van nagyobb kompetenciója bármi, akkor szerintem ezt mindannyian szívesen hallgatnánk meg cselekednénk azt szerint úgyhogy ennyit szerettem volna mondani, hozzáfűzni. Köszönöm. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Jó napot kívánok! Én Iván Tamás vagyok, a Szövetségpárt országos elnökségi tagja, és igazából engedjenek meg, hogy egy gondolatot hagyosszak meg önökkel. Szinte fel sem tudom mérni, hogy mivel állnak szembe és milyen megrázkódtatások vannak túl, hiszen jól tudjuk, hogy nem csak haszonállatokról, de sok esetben családtagokról beszélünk, és azt hiszem, hogy ez nem egy túlzás, hogyha ezt mondom, és ez egy tragédia egy család, egy gazdaság számára, hogyha ilyen megtörténik. Jól hallhattuk, hogy a kormány folytatja ugye a gózpontok környékén a 3 kilométeres körzetben az állatok lemészárlását, és azt is jól hallhattuk az előbb, hogy nemrég tudták meg, hogy ez nem egy előírás, csupán egy ajánlás. Akkor kérdem én, hogy pár hete Magyarországon, amikor felütötte a vírus a fejét, ott miért nem történt hasonló mészárlás? De tovább megyek. Amikor pár évvel ezelőtt Németországban hasonló történt, ott miért nem történt hasonló mészárlás? A válasz az, hogy nagyon jól tudták, hogy ez nem egy előírás, hanem egy ajánlás. Csak senki nem merte vállalni a kockázatot, senki nem merte a nehezebb utat választani, hogy megmentsük az állatokat, hanem inkább a könnyebb utat választották. Úgyhogy innen üzenem, ha nehéz az asztal és nehéz a munka, akkor fel kell állni a székről és el kell menni. Köszönöm szépen! Kedves csallóköziek, nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, és köszönöm, hogy ennyien eljöttetek. Én úgy gondolom, hogy előttem felszólalók már minden fontos dolgot elmondtak. Én csak azt szeretném önöktől kérni, hogy ez a tüntetés nem maradjon meg itt lokális szinten, és arra szeretnék mindenkit buzdítani, és egyből hívni is, hogy mit szólnátok, hogyha holnap a minisztérium elé mennénk el tüntetni. Úgyhogy nem tudom pontosan ki volt ennek a tüntetésnek a szervezője, de én akkor azt javaslom, hogy holnap, pénteken 5 órakor találkozzunk az Agrárminisztérium előtt, és legyünk minél többen. Köszönöm! Jó napot kívánok! Zsemja Robertnek hívnak, annak a leánynak, akinek a állatait éles fegyverrel lőtték le. Nagyon fáj a szívem.
Nehéz a szavakat most felhozni, de egy valamit nem hallottam még ittent, hogy kérjük a Jóistent, hogy segítsen, mert ember nem olyan hatalmas, mint a Jóisten. Tudom, lehet, hogy azt hiszik, hogy Biblia órán vagyunk. Nem. De higgyenek benne, hogy a hit erősebb, mint maga az ember. Tudom, hogy miről beszélek. Nekem is voltak gödreim, fájdalmaim. Még most is vannak. De az, aki megtart, az csak is a jó Isten, Jézus Krisztus. Akik velem egyetértenek, kiáltsunk az Úrhoz, hogy Uram, segíts! Segíts ezt a barbárságot megállítani! Mert mink csak egy porszemek vagyunk a földön. Mit mondott Jézus Krisztus? Azt, hogy légy erős, bátor, és ne csüggedj! Én ezt kérem tőletek, hogy ne csüggedjetek, és legyetek erősek, kitartóak. És meg fogjátok látni, hogy eredményre jut. Ismerem azt a vadászt is, aki gonosz tetteket tett a istállóba. Hadd ne mondjam a nevét. Az a illető ismeri saját magát, hogyha hallja ezt a beszédemet, hadd érezze át a fájdalmat az összes emberét, akinek a állottjait legyilkulták. Mert azt a fájdalmat nem fogja visszaadni senki. Csak egy, a Jóisten. Bízzatok benne. Annyit tudok, tudomásomra jutott, hogy az a vadász egy másik vadászt megfenyegetett. Hogyha nem megy, már megkérte, hogy gyere velem leölni az állapotokat. Ő azt mondta, hogy ő ártatlan állatokat nem fog leölni. De mivel, hogy ezt mondta, arra figyelmeztette őt, hogy te leszel a következő, ahova megyünk. Hát milyen vadász ez? Remélem, hogy hallod, amit én mondok, és hogy a Jóisten visszaadja neked ezt kamatostul. Mert a bosszúállás az Istené, és ő hatalmasabb mindannyiuknál. Emberek, gondoljatok bele, hogy mikor a Jóisten elküldte Jézust, mert azt mondja az ige, hogy Isten úgy szerette a világot, hogy egyszülött fiát adta. Tudom, sok ember ebben nem hisz, de ez hatalmasabb bárminél. Sokszor elgondolkodtam én is rajta. Nem hittem benne.
De már bebizonyosodott, hogy a hit hatalmasabb. És bízunk a Jóistenre mindent. Mi megtesszük, amit tehetünk, hogy kiállunk. De a többi a Jóisten munka, arra kő. Bocsánat az akadozásomért. Mi megtesszük a magunkét, hogy itt vagyunk. És látom, ölik sokan, és ez jó. Azt hiszem, hogy ennyi volt, amit én szerettem volna mondani. Köszönöm, hogy meghallgattak. És én meg egy kicsit visszakérem ezt a mikrofont, éppen itt egyeztetünk közben erről a holnapi rendezvényről. Eszünkbe jutott, ráeszméltünk, hogy a mezőgazdasági minisztérium az egy elég szűk utcában van. És hát már most nem férnénk be, amennyien vagyunk, és én bízok benne, hogyha mindenki megossza, meg elmondja, hogy holnap lehet, hogy ezen fordítani tudnánk, akkor sokkal többen leszünk. Nekem csak ma a Facebook bejegyzésre csak belájkoltak 8000-en, és 4500 megosztás volt rajta. Tehát én azt gondolom, hogyha kihirdetjük, hogy holnap, de akkor én azt gondolom, hogy akkor ne adjuk alá, menjünk a kormány elé. Menjünk a kormányépület elé. Az a baj, hogy nem terveztük ezt, tehát ez ilyen teljesen spontán. Meg kell nézni, hogy véletlenül nincs valami más tüntetés, mert ez a kormány ez generálja ezeket a problémákat. Tehát, hogyha szabad a kormányhivatal előtti terület, akkor holnap megkérnénk, hogy 5-re, és ha nem, akkor pedig értesítjük Önöket. Jó lenne, azt mondta Évike, hogy nyit valamilyen Facebook eseményt nyit, és hát nem tudom, akkor felállom az én oldalamon, vagy én oldalamon keresztül, vagy a Magyar Szövetség, vagy bármilyen, amit el tudnak érni, találják meg azt a rendezvényt, és ott lesz, jó, az, hogy akkor pontosan hol, de alapból a Pozsonyban és a kormányépület előtt, és holnap és 5-kor. Köszönöm, hogy eljönnek. Köszönöm szépen. Jó napot, Nagy László vagyok. Összeszedtem összeírtam egy kis összefoglalót. Kérdem én az államtól, hogy mi lesz azokkal a farmokkal, ahol az összes állatot leölték, és mi lesz az ott dolgozó emberekkel. A környező falmakban még a házi állatokat is leölték, annak ellenére, hogy a vérvétel után a minták negatívak voltak. Az állam arra akar kényszeríteni minket, hogy ne nevelhessünk, termeszthessünk semmit, hanem üzletláncokban vásároljunk gyenge minőségűt. Kérdezem én, az állatorvosokat mostantól minek kellene neveznem? Állatlikvidátoroknak? Mindazok a vadászok, zsoldosok, nem tudom, hogy nevezzem őket, akik az istálokban nap mint nap ártatlan állatokat lőnek le, azok szemébe kell, hogy nézzenek haláluk előtt. Az állatok érzik a közelgő halált, és rettegésükben bőgnek. Ők ugyanolyan élethosszig tartó traumát fognak elszenvedni, mint az ukrán háború katonái. Az elpusztított állatok zsolnai hulladékfeldolgozó üzemekbe, vagy Léva környéki katonai területekre szállítják, ahol elássák őket. Egyetlen konténer körülbelül 12-15 állatot képes befogadni. Ilyen számú állat esetében felmerül a kérdés, ez gazdaságos? 200 kilométeren át 15 állatot szállítani az egész országon keresztül, meddig fognak még ezek a fertőző rakományokat szállító teherautók keresztül menni közlekedni Szlovákiában? Vajon több járásban élők mikor fognak felébredni, vagy arra várnak, hogy őket is ugyanilyen drasztikusan érintse, mint Dél-Szlovákiát? Sok az ellentmondás, amiből látszik, hogy az illetékes hatóságok, a minisztérium teljes mértékben kudarcot vallottak.
Az embereknek össze kell fogniuk és ki kell fejezni egyes nem értésüket a hatóságok eljárásával szemben, amely csupán inkompetenciájuk következménye. Az állam most szervezett káoszt mutat be nekünk, mert március 6-a óta nem tettek semmit. Amikor hírt kaptunk Kisbacson, kitört a fertőzésről, az illetékes szervek úgy követték ezt, mintha szappanopera lenne, ahelyett, hogy azonnal és szigorú intézkedéseket hoztak volna. Nálunk március 21-én tört ki, tehát 2 hétig tétlenül nézték az eseményeket. Észrevették ezt? Hallották a hatóságoktól bármilyen utasítást vagy iránymutatást? Semmit. Most, ami történt milléniumban, miért, kérdem én, miért kellett nem kijelölt emberrel, vadászokkal lelövetni az állatokat? Nem az ő dolguk lett volna. Ez egyenlő az állatkínzással szerintem. Éles történnel lőni lakott területen tilos. Kivégzés történt és mészállást csináltak. Köszönöm. Szép jó napot kívánok mindenkinek! Nem hiába vagyunk itt ma. Sok gazdatársam nevébe szeretnék szólni, akikre ránézek, csak az idegeskedés, az aggodalom, és nem tudom, hogy mi lesz holnap, látszódik. Nehéz a szavak kabálni. Jó magam is gazdálkodok, igaz, nagyon kicsibe. Ő mellettük elnyésző. De viszont én is idegeskedek. 4 napja nem alszok, aggódok az állataim iránt. De belegondolva abba, hogy valaki a gazdatársaim közül ebből él, több 10 év munkájában benne van, és egy rendeletnek köszönhetően mindene oda veszhet, az élete, a belefektetett munkája, és legfőképpen az, hogy miből fogja tovább eltartani családját. Erre egy politikus se válaszol. Mondják, hogy kompenzációt kapunk. Mondják, hogy segíteni fognak. De ez csak mindig éret. Én azt szeretném kérni ezektől a drága politikus uraktól, hogy jöjjenek le, menjenek be az istállókba, keljenek fel minden reggel, etessék meg az állatokat, legyenek ott, gondozzák őket, és tudják meg, hogy mi az az állattenyésztés. Már igen, valamiért tartjuk ezeket az állatokat. Nekünk is élni kell valamiből, de mi nem befektetők vagyunk, hogy befektetünk egy bizonyos összeget, és csak a nullákat várjuk a számlánkon, hogy mikor térül meg a befektetésünk, hanem nekünk igenis érzésünk és kapcsolataink vannak ezekhez az állatokhoz. Ez a nem mindegy. Úgyhogy szeretnék sok kitartást, erőt kívánni minden gazdatársamnak, igaz, ez nagyon sován vigasz, de hiszem azt, hogy a közös összefogásnak van értelme, és meg tudjuk mutatni, hogy a csallóközi gazdák igenis kiállnak a sajátjukért, és megmutatják az egész országnak, hogy nem engedünk ebből. Kitartást kívánok!
szóként pár információ, amint itt végzünk, neki látunk a holnapi tüntetés szervezésének, és arra szeretnék mindenkit kérni, hogy aki tud, az készüljön ilyen hasonló, nagyon jó transzparensekkel, amit itt előttem is látunk, és ezt az online eseményt, ezt majd a falu oldalain is meghirdetjük, úgyhogy biztos, hogy majd a Facebookon szembe jön minél több emberrel, úgyhogy köszönjük szépen előre is. Hölgyeim és uraim, kíván még valaki szólni? Van lehetőség? Amennyiben nem, én még szeretnék köszönetet mondani Gyimesi Györgynek, hogy tiszteletét tette körünkben és szólt hozzánk. Köszönetet mondok és üdvözlöm körünkben Őri Péter urat, a szövetség elnöki tagját, és köszönöm neki és társainak azt, hogy Budapestről bebiztosítottak 1000 liter fertőtlenítő anyag koncentrátumot, amelyből 20 000 liter oldatot lehet készíteni, és szétosztották a érintett községek és a farmok között. Köszönjük! Köszönetet szeretném mondani a gelei srácoknak, hogy rendelkezésünkre bocsátották a színpadot és a hangtechnikájukat. Nagyon jó szolgálatot tettek vele. És köszönetet szeretnék mondani a szervezőknek is, a két hölgynek, hogy ezt létrehozták, és önöknek, mindnyájuknak, hogy eljöttek, akkor is, ha a saját érdekükben is jöttek el, akkor is köszönöm. És bízom benne, hogy ez folytatódik. Tehát még egyszer, nagy baj van, tudjuk, de az elvárásaink az, hogy adjunk esélyt állatnak, gazdának egyaránt. Köszönöm szépen, hogy eljöttem. Minden jót kívánok mindenkinek, szép napot, és még arra kérem önöket, bizonyára még biztos eszmecserék el fognak itt hangzani egymás közt, de az elvonuláskor vigyázzunk egymással, ne történjen baleset, hogy minden különösebb baj nélkül végződjön. Köszönöm szépen. Itt még úgy látom, egyik úr tetszik szólni, tessék. Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntök mindenkit. Hadd mutatkozzam be röviden, engem Apáti Istvánnak hívnak, és hát legalább így a személyemben az előbb hivatkozott hivatásrétegből jelesül a politikusok közül legalább egy itt van. De nem szeretnék rátelepedni a rendezvényre, nem szeretnék visszaélni az önök nehéz helyzetével. Én az anyaországból érkeztem, 15 éve vagyok megszakítás nélkül országgyűlési képviselő, de nem is ez az érdekes, és nem is az a legfontosabb, hogy a mi hazánk országgyűlési képviselője vagyok, hanem az, hogy én magam is egy családi gazdaság tagja vagyok, gazdálkodó családból származom. Igaz, hogy az én családom gyerekkoromban foglalkozott állattartással. Mi a keleti határon, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében almatermelésből élünk, de azért egy párhuzamot tudok vonni. Tehát körülbelül olyan az önök helyzete most, vagy a ti helyzetetek itt, mintha a mi almaültetvényeinket mondjuk a tűzelhalás nevű vírus támadná meg, és nem csak az adott évünk menne tönkre, hanem a mi esetünkben mi egy harmadik generációs családi gazdaság vagyunk, 3 generáció munkája menne tönkre néhány hét alatt, és ráadásul a tűzelhalás kapcsán, ami ugyanaz, mint a száj és körülfájás az állattartásnál, vagy bármilyen más az állatok tömeges lemészállását eredményező betegségnél, tehát a párhuzamot ezért merem idehozni, és az én 74 éves édesapám valószínűleg belehalna abba, hogyha a 3 generáció munkájával összegerebézett családi gazdaságot gyakorlatilag föl kellene számolni, és ráadásul olyan idióta, gazdaellenes, magyar ellenes, nemzetellenes szabályok vannak az anyaországban a tekintetben is, hogy például a tűzelhalás ellen csak olyan szerrel lehet eredményesen védekezni, ami fekete listán szerepel. Tehát a maradék esélyt is megfosztják, a parasztság maradék esélyt is elveszik attól, hogyha kialakul baj, akkor védekezzünk. Én most néhány órával ezelőtt Nagybajcson egy olyan állattartó telepen jártam, amelynek a tőszomszédságában 300 jószágot már lemészároltak. Csak azt nem veszik figyelembe a döntéshozók, hogy nem csak a jószágokat mészárolják le, hanem a parasztemberek megélhetését, a földműves, a gazdemberek megélhetését és jövőjét is lemészárolják, és ráadásul rendszerint a fővárosban vagy nagyvárosokban olyan dolgozószobákban születnek döntések, amelyben a döntéshozók soha életükben nem találkoztak szarszaggal,
nem takarították a jószágot, nem tudják milyen az. Nem tudják milyen az, kedves barátaim, és nem is értik. És az a baj, hogy nem is érdekli őket, hogy itt nincs karácsony, nincs húsvét, nincs pünkösd, nincs ünnepnap, nincs pirosbetűs ünnep. Ez az év 365 napjában 0-24 órás elfoglaltságot ad, mert a jószágnak minden nap enni kell adni, minden nap itatni kell, minden nap gondozni kell, minden nap ápolni kell. És tudjátok, az a legcsúnyább, hogy amit én most megtudtam az egyik anyaországi gazdálkodótól, akinek hajszálon függ a sorsa, aki ha úgy tetszik, orosz rulettet játszik, vagy bármelyik pillanatban tart a legrosszabb döntéstől, ugyanis kiderült, legalábbis az ő elmondás alapján azt tudtam meg, hogy az a száj- és körömfájás nevű történet, ez nagyon hasonlít a Covid nevű őrülethez. Nagyon hasonló mintán haladnak az események. Ez a derék gazdaember engem arról tájékoztatott, hogy a szarvasmarha állománynál és a bárányok esetén mindössze 2%-os a halálozási arány. Tehát az állomány 98%-a körülbelül egy jó hét alatt túléli ezt a betegséget, akkor minek kell őket levágni? Én rögtön ezt kérdeztem józan parasztésztő vezérelve, hogy minek lejölne a jószágot, ha egyébként az immunrendszere legyőzi ezt, és 100-ból 98 túléli. Ő azt mondta, hogy azért, mert jelentős, de lehet, hogy csak 10-20%-os tej és húsveszteség keletkezik. Igen ám, de azt az idő múlásával mégiscsak az is rendbe jön, és inkább 10-20%-os súly és tejveszteség, mint lenullázni a teljes állományt, és ugye nem értik a döntéshozók, egyrészt a jószág és az ember közti érzelmi kapcsolatot se értik, mert fogalmuk sincs róla, másrészt pedig, hogy számolják, ha mégis bekövetkezik a legrosszabb. Egy értelmetlen mészállás, egy értelmetlen írtás, akkor hogy számolják a kártérítést? Hát azzal semmi nincsen intézve, hogy az állatok levágáskori piaci értékét kifizetik a gazdának. Hogy számolják a befektetett munkaértékét, hogy számolják ki a befektetett anyagértékét, és nem számolják bele soha, hogyha nulláról fel kell építeni azt az állományt, akkor ahhoz mennyi tőke kell, mennyi pénz kell a megfinanszírozásához, hogy újra vissza tudjon növekedni ez a gazdaság, legyen az kisebb vagy nagyobb gazdaság. Ez a matek, ez mindig oda vezet, kedves barátaim, hogy alul számolják, és igazából egy minimális pénzt löknek. Ez ugyanaz, mint Magyarországon a kárenyhítési alap, a zöldség-gyümölcs szektorban töredékét fizetik ki egy viharkár, egy jégkár után, mindegy, hogy mit mondanak a sajtóban, de a töredékét fizetik ki a valós kárnak és a valós bevétel kiesésnek. Viszont nagyon örülök annak, amit itt látok, mert amit itt látok, az példaértékű. El fogom ennek a hírét vinni nem csak az állattartó gazdáknak Magyarországra, hanem valamennyi gazdának, az zöldség-gyümölcs szektorban is, mert itt legalább látom a bátor kiállást, látom a virtust, látom azt, hogy megfelelő vér van az emberekben, és látom az összefogást. És ezt nagyon ritkán tapasztalom. Nagyon ritkán tapasztalom az anyaországban, mert szinte mindenki úgy van vele, hogy amíg őt nem éri baj, addig nem foglalkozik a problémával. Ha ő meghúzza, akkor minden el van rendezve, úgyhogy legyetek büszkék arra, hogy ilyen nagy számban kiálltok, nem csak magatokért, hanem egymásért. És én, bár ahogy előbb most mondtam, 15 éve politizálok, de ígérni csak óvatosan ígérek. Illetőleg kérnék is. Én azt kérem önöktől, vagy azt kérem tőletek, hogy ha más nem, legalább a világhálón, de elég közel vagyunk itt egymáshoz, tehát akár személyesen is, vegyétek fel a kapcsolatot egymással, és azt látom, hogy információ és ismerethiány van. Az információ a legnagyobb hatalom, próbáljátok segíteni nem csak egymásnak, hanem az anyaországi gazdáknak is abban, hogy ismereteket, információkat eljuttatok egymáshoz, az egyik. A másik, amit én meg tudok ígérni, hogy egyrészt próbálok a nyilvánosság erejével élni, határon innen és határon túl, másrészt megpróbáljuk azt elérni az anyaországban, hogy nehogy a gazdákról a gazdák nélkül döntsenek, mert ennek nálunk is nagy hagyományai vannak, hogy rólunk nélkülünk szoktak dönteni. Ezt mindenképpen megpróbáljuk elkerülni, hogy addig ne szülessenek döntések, meg döntessenek a gazdák is, hogy választanak egy 21 napos karantént, vagy bármilyen más megoldást, és csak az utolsó utáni megoldás lehet, és csak a feltétlenül szükséges mértékig a jószágok megölése. Amely szolgálhat nagy politikai érdekeket, szolgálhat sok más egyéb érdeket, ugyanis nem szeretnék adott esetben ilyen konteós elméletekbe belemenni, de
akkor hadd mondjam el a saját véleményemet. Hogy esetleg lehet, hogy önök is, ti is a nagypolitika áldozatai lehettek. A figyelmébe ajánlom mindenkinek azt az összefüggést, hogy ezek a hosszú évtizedek óta nem látott betegségek pont abban a két országban ütötték fel a fejüket, amelyek szilajul ellenállnak nyugat-európai nyomásnak és szilajul ellenállnak Ukrajna Európai Uniós csatlakozásának. Ennyi véletlen együtt, és ráadásul egyik frakciótársam arról tájékoztatott, hogy nem csak a száj- és körömfájás van jelen Magyarországon, hirtelen megjelent a herpes, amúgy a lovakra veszélyes, megjelent a sertéspest is, megjelent a madárinfluenza. Hát ha ennyi véletlen egyszerre létezne, akkor a kocsim benzin helyett homokkal is menne, vagy csapvízzel. Ez biztos, hogy nem a véletlenek összjáték. Ez a kollégám, csak hogy én is próbálják ismereteket eljutatni hozzátok, ez a kollégám, képzeljétek el, ha jól emlékszem, azt mondta, hogy Nógrád megyében talált, vagy az ő egyik gazdatársa talált vaddisznót a fa tetején. Azért a vaddisznónak nem természetes élőhelye, és beleszületett tulajdonság, hogy fára mászik. Sok mindenre képes, fára mászni nem tud. Valamilyen repülőeszközről oda juttatták, lehet annak érdekében, hogy a sertéspest is el tudjon indulni. De ezek csak feltételezések. Amit tenni tudunk, nem csak az információ, meg tapasztalat, meg ismeretcsere, hanem azt, hogy a gazdák nélkül ne tudjanak dönteni a gazdák sorsáról, és ha bekövetkezik a legrosszabb, a legvégső esetre tartogatott mészárlás, akkor olyan kártérítés sikerüljön kiharcolni, ami nem csak a rövidtávú túléléshez, hanem az újrakezdéshez is elegendő. Rajtunk nem múlik, megteszünk minden tőlünk telhetőt, megpróbáljuk meggyőzni a döntéshozókat. Ennyit merek ígérni, és ezt is csak nagyon óvatosan, hiszen a döntés sajnos nem az én kezemben és nem a mi kezünkben van, még egyelőre legalábbis. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Hölgyeim és Uraim, én még szeretnék köszönetet mondani ennek a tegnapi és a mai találkozó kezdeményezőinek, akiknek köszönhessük, hogy ez létrejött. Én így mutatom be őket, a juhos nővéreknek, akik közül az egyik most felszólal önöknél. Tessék! Jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit! A nevem Juhos Anna Mária, és elnézést, de még soha nem beszéltem ekkora tömeg előtt, és egy kicsit trémám van. Szeretném mindenkinek, minden egyes résztvevőnek megköszönni a mai jelenlétüket, és nem gondoltuk volna, hogy ez a dolog ennyire ki tudja nőni magát. Hálásak vagyunk, hogy ennyi embert megérintett a helyi gazdák sorsa, mert csak összefogással tudunk ebből bármi reményt adni a gazdáknak, és további esélyeket, hogy a Csallóközi és felvidéki gazdák generációs tevékenysége fönn tudjon maradni. Szeretném megköszönni mindenkinek, aki aláírta a petíciónkat, mind helyben, mind online felületeken, és kérem szépen önöket ezek után is osszák, amennyire lehet, az illetékeseknek ezt eljuttatjuk. Nagyon sok embert látok itt, és pozitív visszajelzéseket kaptunk afelől is, hogy igenis megmozdult valami, mivel ugyebár Kislúcson sajnos felütötte a fejét ez a tragédia, viszont itt a környékbeli falvakat ma már máshogy tájékoztatják, és ellátták őket tesztekkel, és nagyon bízunk benne, hogy az üzenetünk eljut, és főleg a kérésünk a kormány felé, mégpedig, amit a petíciónkban is összefoglaltunk. A Csallóköz egy geográfiailag más felépítésű terület, mint ami az EU-s legislatíváknak megfelel. Tehát itt a farmok egymáshoz közelebb vannak. Amit szeretnének a gazdák, hogy a 3 kilométeres sugarat, ami a likvidálást illeti potenciális fertőzés esetén szűkítsék, és adják meg az esélyt a karanténra, adják meg a kormány által biztosított segítséget a tesztelésre, a fertőtlenítésre, akár ha a gazdák hajlandóak bezárkózni a saját farmjaikra, hogy ezt túlvészeljük el, és a prevenciót teljes mértékben támogassa a kormány ennek a
jogok biztosítását. Valójában csak a lényeget szerettem volna elmondani, nagyon sokan felszólaltak, és csak szerettem volna megköszönni még egyszer mindenki nevében, és köszönjük, hogy ennyien a figyelmüket szentelték ennek a mai akciónak. Hölgyeim és uraim, még valaki szeretne felszólalni? Chcel by niekto ešte sa ohlásiť niečo, dodať tomu? Köszönöm szépen, ha nem, amennyiben nem, én további szép napot kívánok önöknek, és azt kívánom, hogy a remény kísérje mindnyájukat az utainkon. Köszönjük szépen mindenkinek, további szép napot!